Na jó estét! Megértem ettől a kopasz gyerektől, gyerekek. Na, szóval jó estét kívánunk, szerbusztok, sziasztok, itt vagyunk. Újra játszunk, néha játsza. A bácsi még követ minket. Fűszerelkezett. Azt mondja, ott a helyzet, hogy a mapre idejövünk, jó? Fölfedeztük itt, igen. Ezt megtisztítottuk, kipucoltuk, teljesen ügyesek voltunk. Megkaptuk menet közben. És nekünk most az a dolgunk, hogy akkor esetlegesen ide átjussunk, átmenjünk. Jó, tehát, hogy körbenézünk. Mert abba az irányba tudunk tovább menni. Ezt a bányát is megtisztítottuk, azt is megtisztítottuk, tök jó, hogy kijelzi. Történet szerint nagyjából ezekbe az irányokba kapunk bármi nemű továbbmenetelt. Hiszen questekből, ha átgörgetünk ide, azt mondja, hát ilyen mellékesek vannak itt, hát végez a csendes holdak tábori vezetőjével, oké, szentélyét, és így tovább, és így tovább. Jó! Ezekkel fogunk végezni. Nem tudom, hogy meg fogjuk csinálni. De menjünk esetlegesen tovább. Úgyis abban az irányba vannak, nem? Aha. Ja. Ott fent jártunk, és ott szépen pucoltuk ki a dolgokat. Most az a nagy kérdés, hogy itt a... Mi repkedett? Ó, mennyi madárka. Elrepültek. Szóval, hogy itten... White-ra fehérvágta. Hát most az errefele mutat, vagy arra főfele? Csak úgy kérdezzük. Itt lent is van egy út, meg arra főfele is vezet egy út. Hát menjünk itt lent. Völgyben. A bácsi elkísér minket. Leginkább azért kellene átmenni, mert itt a kereskedőnél már nagyon kifogyottunk a... Mármint, hogy kifogyott az aranyból, sok minden nem tudunk neki eladni. A farkasok. Farkas! Hoppá. Egy kis farkasprém. Az mindig értékesíthető. Errefele jött innen föntről. Erre még visítoznak. Vagy követni. Az lesz ott a nagy város, mi? Mondjuk a hegyen át is vehettünk volna, persze. Gondolom ezek alapján. Lemehetünk ott vannak ilyen házikók. Nézzük meg a házikókat. Elrakjuk a fegyvert. Majd arra, hogy megjelennek ilyen malom, meg ilyen új jelek. Itt is. Hops, hova értünk? Az ott mi történik? Valahogy tanya felfedezve. Várj, az óriás. Aha. Várjál, ezek most miért? De én segítettem, srácok! De baszki! De most... Itt jöttem segíteni! Jó, figyelni kell. Tök jó, indulunk újra. Hát a mentési pontunk, persze. Ilyenkor meglátjuk, lehet, hogy érdemes menteni előtte egyet. Ezt még majd be kell vezetnünk ezt a szokást.
most fájt. Fölfedezzük újra, most erre megyünk akkor. Változatosak kedvéért. Ugye emeltünk a nehézségen. És azért azt észre kell venni, hogy már bizony nem mindig olyan. Azért most már tudunk szívni. Na. Még itt megyünk át a hegyen. Ott a tanya lent. Oda mentünk, ott folyt a harc. Azért megnézzük, hát az óriás már majdnem legyőzték, tehát most akkor mi miért ne vennénk benne részt? Most nem azért, a társam eléggé le van lassúva. Tehát, hogy ezt úgy kell, hogy itt nyomunk egy quick save-et, és akkor most megyünk. Run off. You handle yourself well. You could make for a decent shield, brother. De most azért az előbb, mert szóval, hogy most meg nem támadtak meg. Az előbb őket egy kicsit megégettük, és akkor... An order of warriors. We are brothers and sisters in honor. And we show up to solve problems if the coin is good enough. Not for me to say. You'll have to talk to Kodlak Whitemane up in Jorvaskar. The old man's got a good sense for people. He can look in your eyes and tell your worth. Na, egy újabb hely, hogy kit keressünk és... Good luck. Jó. Kivettünk belőle pár nyilat. Az óriásban nem sok minden maradt. Burgonya, egy kis krumpli. Hogy örülhet az itteni farmer? Igen, ezek azért lehetnek érdekesek, mert hogy foglalkozunk egy túlélő móddal, amit ugye ilyen pillanatban nem foglalkozunk. Ne körbe megyünk, nem ugrálunk. Benézzünk. Mit öröltök? Nem kell aktiválnunk már, hogy ez aktív. Ez éppen megy körbe. Bácsi itt hol ment? Hova mész? Barátom. Wait, I know you. Nem ismersz. There's no mistake. You're a wanted man, and it's time to pay for your crimes. Mi? You know what? You're not worth the hassle. Go. Be some other god's problem. Na, helyes. Vigyél. Problem. Nincs semmi hordóba. Szia, boci! Hoppá, átmentünk a fején. Na, ide... fennakadtunk. Szóval, be tudunk ide nézni. Wow, csak ha föltörjük. Hát föltörtük. Ne feküdjünk le aludni más ágyában, amíg hazatér. És minden lopástak számít, tehát nincs itt senki.
beleolvasunk ebbe a könyvbe. Hát ezek a hercegekről rövid leírások, köszönjük szépen! Az annyira nem érdekes. Hoppá! Na ez mondjuk, ez már érdekes, itt ez a megjegyzés. Ettől sokkal ökösebbek nem lettünk. Na most, ha én ezt elviszem, valakinek föltűnik. Nem tűnt föl senkinek. Csak lopásnak minősítette. Árény tolvaja. Ez egy újabb történet. Mégis regények találhatóak ebbe. Jaj, szegény hölgy, persze, pont az erényétől. Jaj, teszi a szépet, látom. Ó, nagyon duruzsol a báron a fülébe. Bármi ronda, de hát természetesen magácska a legszebb a világon. Se arany, de legalább a nő jól szórakozott. Így járt. Aki túl sokat akar, ravasz hölgyek. Nem kell, hogy szép legyen ravasz. Ez valami jogászkönyv. És ezt River fordította, oké, ismerem a srácot, jó gyerek. Jó gyerek. Tudunk főzőcskézni? Milyen étele. Ja, és akkor szépen mutatja, hogy miből mennyi van. Aha. Ezeket tudjuk megsütni, csak hát kellenének, vagy ezek a receptek. Hát ugye sóból van. Különböző állatok. Viszont nincsenek.
meg zöldségek. Hoppá! Ezt például meg tudjuk. Süssünk egy kis... Na mi történik? Létre akarom hozni. Ennyi volt? Aha. Ez gyorsan létrejött. Na mit találunk benne? Hát ezeket nem éri meg elvinni. Akkor kimegyünk a házikóból, mielőtt a gazdi megjönne. Egy tyúkica! A város közelében egyik tanya, másik tanya, ezek meg itt dolgoznak. Bácsi biztos itt nézett. A tanyájában mit csináltunk? Need something? Na megkérdezzük kell valami. Need something? Ennyi. Nem túl bőbeszédű paraszt. És itt most a parasztot azt a... Ezt most nekem mondod? Ezt úgy értem, mint földművestet. There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops. Never is. Honest pay for honest work. You should buy some produce from Carlotta's stall. Most of it comes from my farm. Good to have you by my side, friend. I need reliable people around. Need something? Need something? Nem akar semmi. Hoppá. Az itt az óriás itt maradt. Úgy látom, hogy nagyon nem érdekel senkit az az óriás. Ott egy másik házikó. Mész, ez a sörház. Jó, és hol a bejárat? Sörházba jöttünk, itt nincsen bejárat, Héka. Itt lesz majd, itt lesz majd. Bemegyünk, meg körbenézünk. Welcome. I'm the owner and proprietor of Honningbrew Meadery. Ó, köszi, hogy bemutatkoztad, cuki vagy. Honningbrew uses only the finest natural honey, not that sludge you'll find at Golden Glow Estate. Take a Milyen look. kedvesek egymással. Különböző ételeket adhatunk el neki. Ez mi? Nem sok értelme van. Értéke van, bocsánat. Ételeket nem. Kösz. Ha most mit vegyek tőle? Hajtok kinyitni. Hello! If you're looking to purchase any mead, speak to the owner, Sabio. Oké, majd beszélek vele, ha mézsört vásárolnék, de nem mézsört vásárolok, csak bejöttem ide körbenézni. You need some. You want to buy something? Go find Sabjorn. Otherwise, piss off. Kedves vagy, apukám. Olyan kedves vagy. Én ilyen kedves lennék bárkivel. Kulcsra van szükség, hogy oda le is sunk. Tell you the truth, Sabjorn isn't much of an owner. Slave driver, sure. Hát az beszéld meg. Ő a főnök, akkor ő a főnök. No. Hova nem jutunk föl? Ez valami buja történet lesz, kérem szépen. Lengeti a farkát?
Ez mint egy szereplő? Aha. Ez köszi, de olcsó irodalom volt. Olcsó irodalmat nem olvasom. Ez foglalt, persze bizonyára itt van a elszálláshol. Ohó. Értem. Jó, ez majdnem kicsit föntebb, igen. Nem, még egy kicsi. Kinyitottuk. Tréfa vacsorára. Alkímia fejlesztés. Igen, azt látom, hogyha valami drága könyv van, akkor az sokat számít a fejlesztésünkhöz. Kiadói előszó. Nézzenek ma oda. Még ezekben a régi időkben is volt kiadó. Na, nézzük a történetet. Átcsukjuk be, nem? Amit kellett, megszereztük belőle. Rengeteg könyv van, jó. De ezek... Ezek nem érnek olyan sokat. Milyen levél? Bizniszlevél. Egyesülni akar valaki vele. Tök jó, hogy itt bejöttünk. Már hogy ezt most... Jó, ez kézenfekvő volt, ez meg lett. Tekercsek. Hadba hívás tekercse. Ja, ezek amiket itt olvasgathatunk. Gardrób. Kulcs szükséges. Hát nézzük az egészet. És
És azt hiszem, hogy hát ha valahol megjelenik egy kulcs. Miért ne? De nem látjuk sehol a kulcsot. És tovább lehet, tovább. Oké. Itt tördeljük. Ebbe az irányba megnézzük, ebbe az... Ajjajjaj, nagyon... Akkor lehet, hogy mégis... Aha. Nem jó, túlrevegtettük, oké. Nem, lejjebb. Ennyi! Majdnem! Meg kell találnunk a megfelelő... Nem. Baszki. Meg lesz ez. Azért mégiscsak. De tördelünk, most nagyon tördelünk. Úgy lehet, most mindent ebbe az irányba rak nekünk a gép. És ez majdnem meg volt. Anyósod! Nem. Kinyitottuk, de üres. Szerinted? Erre tudom azt mondani, hogy a no jó édes anyukádat. Tehát ez a jó édesanyukádat, hogy beleáldoztunk egy valag dolgot. Hát most nincs lelkiismeret furdalásunk. A nagy rablásokkal. Beengedett. Körbenéztünk. Amúgy is azt mondják, hogy nem egy jó fej. Ciao. Meg, hogy hátul mit műveltünk. You need something to do, or you just enjoy slowing down the hard-working... If you want to buy something, go find Sad Yorn. Jól van. Piss off. No offense, but you're not looking so good. Are you feeling ill? Nagyon jól érzem magam.
Hunting brew uses only the finest natural honey. Oké. Not that sludge you'll find at Golden Glow Estate. Tudjuk, ezt a rámondott, hogy a legjobbat használat. Mi is ki is mentünk, ezzel itt így most végig megnéztünk mindent. Kulcs szükséges. Hát itt volt a hordóba. Persze, hogy elvesszük az összeset. Ha mondta valaki, hogy nem vehetem-e? Szólt valaki, hogy ennyi. Nézzük hátrafele, itt főzzük a sört, oké. Nincs másik út, hogy beüssünk. Itt szubog a víz, hegyről lefelé. Ha megvannak, bejelölések kerültek. Szuper. Hát, nézzünk a túloldalra. Felfedezzük a világot. Szia! Wait. I know you. Te is ismer. Oké. There's no mistake. You're a wanted man and it's time to pay for your crime. You know what? Hagyjatok meg. You know worth the hassle. Én is úgy gondoltam. Go. Be some other guards, bro. Ugyanaz a szöveg, ugyanaz a szöveg. Fagyvá jött anya. Gyerekek, ugyanazt a szöveget nyomja mindegyik. We could always use help picking crops if you need a few extra coins. Igen, és akkor mit kell Good csinálnom? afternoon. Most a bet... Tök jó, mert bőr. Farkas. Prémből tudunk bőrt csinálni. Készítsük el. Várj, és ez súlyosabb? Aha. Mindegyikből bőrt készít. De van ilyen bőr, meg olyan bőr. Attól függ, hogy melyik... Aha, hogy melyikből szeretnénk elkészíteni. És akkor ezeket föl lehet bőrcsikokra vágni. Oké. Ezt is gyártunk, azt is gyártunk, mindenfélét gyártunk. Nem abba az irányba. Az a baj, lassan szükségünk lenne újabb lockpickekre. És meg kéne szerezni a városba. Igen? Van itt valaki? Azt mondtad, hogy hú. Nem túl drága könyvek. És jön is nézegetjük őket.
Fölrúgtuk. Bejövünk ide, aztán rugdosodunk. Ez nem túl szép dolog egyébként tőlünk, azt azért megjegyezzük. Bocs. Olyan gonoszok, hogy elemeljük másoknak a pénzecskéit. Milyen dolog az ilyen? Nincs nekünk lelkiismeretünk. Itt vannak szegények, mi meg visszük a cuccost. Ott a másik tanya, tehát itt a város körül van egy pár tanya. Ez itt milyen? Ja, ez csak ilyen... A szénatartó. Jaj, de rögtön kinyílott. Mennyi könyve van ennek? Ezt szeret olvasni ez a csávó, úgy látom. Bár nem túl drága könyveket olvasgat. Nagyon helyes egyébként, egyet tudunk érteni vele. Nem gyermekbabáját miért vinnénk el? Ez számít. Egykezes fegyver szintet növelünk, mármint hogy kaptunk érte egy kis pontot, ezt megérte. Az még jól jöhet, egy míves ruhát csak el lehet drágán adni. Maciprém. Az egy jó módú gazda lehet. Ő meg csendben asszisztál ahhoz, hogy kiraboljuk itt a környéket. Itt folyik ki a szennyvíz a városból, én szerintem. Fehérvágtán Isten. Aha. Man like you needs a war horse, I reckon. None of them's older than 9, and the youngest is 6. Now the horse I got for sale is 7 years old, but in fine health. She's got a lot of spirit, that one. We've taken to calling her Queen Aufsiger, or just Ali for short. I expect you can name Aha, itt lehetünk majd lovacskát, úgy látom. Ezek szerint nyújta fel a jelte. Mennyibe kerül egy ló egyébként? Azt mondja, 1000 arany. Egyelőre maradjunk szerintem a gyalogos közlekedés. Ride strong.
persze el is lophatom, mi? Oké. Az nem lehet túl tisztességes. Ezek kis burgonya. Benézzünk. Come to chat with an old woman, hmm? Do your good deed for the day. Mi ne lehetne az egy jó titemény, hogy egy öreg asszonyon beszélgete? Egyébként ilyenkor ő lát. Ebben a házban egy öreg asszony. Nem, ezt nem vette észre. Most ha nem látja, akkor így járt. Igen. Hoppá! Arra megy el. Körbenéz. Számok hamisítása. Semmit nem kell megváltoztatni a könyvelésbe. Akkor megkavarja az izét. Az ott a bejárat. Egész, az meg fehérvágta. Jó, és elméletileg csendes volt a tábor, tehát oda el lehetne menni, de azt mondtuk, hogy előbb nézzünk Fehérvágtára. Kicsit értékesítsünk dolgokat, és itt tovább, és itt tovább. Meg most egy kicsit kifogytunk azért tolvajkulcsokból. Én azért örülnék, hogy találnánk egy párat. Most nem azért, de ez a fal itt nem sokat véd. Svéd, vagy finn, vagy norvég. Jups. Jó, ha erre megyünk be. Föl tudok menni. Föl, hát. Föl vitézek. Csak ott megy be. Ő betartja rendesen a szabályokat. Aha. És domladozik azért ez a város, vagy ez a várfal. Jó, itt lehet a bejárati kaput leengedni. Vagy felengedni. Tehát aki akar, azt szerintem itt is betalál. Lehet dobálni az emberkéket, hiszen itt is bejön. Körbe lehetett itt menni. Így nem sokat ér ez a kapu. Ez csávolt, igen. City's closed with the dragons about. Official business only. Nekem tök hivatalos ügyem van. Próbálj meggyőzni. Hát ez elég gyorsan ment, most nem azért. Beszélt készségünk viszont nőtt. Hoppá, és ez egy szintlépést jelentett nekünk. Az jó. Hát akkor bejön, Fehérvágta. We'll
pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers. I just can't fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Yorland Greymane for help? I'd sooner bend my knee to Ulfric's Stormcloak. Besides, Greymane would never make steel for the Legion. Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle. No, miről van szó? Várjál! Greymane or Battleborn? Mi? Got stones in your ears? I asked what side you're on. Greymane or Battleborn? Döntsünk. Azt sem tudom, miről van szó. New in town, huh? Whiterun's got two clans, both old and both Aha, respected. jó van. Köszi, Difference így. is, the Greymanes turned their backs on the Empire, and we Battleborn stayed Tudtam loyal. most. So I'll ask again, Greymane or Battleborn? Tök mindegy. Sooner or later, we all have to choose a side. Ha te mondod, The Empire. hát akkor legyél boldog a birodalmaddal. Aztán köszörük őt. Körcsikéink vannak, és tudjuk, akkor kitűnő vadász íjunk lett. Csókolom. Ezt megneveltük. De miért ne? Egy kis kovács tűzhely. Fázunk, úgyhogy adunk egy kis meleget. Ide kell 4 darab bőr. Tehát van a bőrcsükénk, meg bőr. És mi ugye azokat most elhasználunk, mármint a bőrből bőrcsüköt csináltunk. Jó. Nem akarom ezeket fejleszteni magamon. Jó. You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? Jó van. Smart man. Now come along with us. We'll take any stolen goods and you'll be free to go. After you pay the fine, of course. De nem loptam semmit, anyukádat. Csak úgy mondom, hogy nem loptam semmit, jó? Nem jutottam be. De mindegy. Legyen így. Menjünk be oda akkor, ahogy szívesen látna. Welcome, child. Tudjuk meg minden területet templomról. This is the Temple of Kinneret. The Gildegreen outside was planted as a seedling in the early years of Whiterun. Disciples of Kinneret could sense something holy in it and traveled far to hear the winds of the goddess in its branches. Of course, not as many pilgrims these days. To the east of here is a hidden grove where the Eldergleam resides. It's the oldest living thing in Skyrim, maybe all of Tamriel.
our tree here in the city was grown from a cutting of that tree, you can still feel the glory of the mother tree through it. Even its name is an echo. I've thought about that. Trees like this never really die, they only slumber. I think if we had some of the sap from the parent tree, we could wake up its child. But even if you could get to the elderly, you couldn't tap it. Not with any normal metal. If you want to help, you'll need something to cut into it first. You'll have to deal with the hag ravens. I've heard about a weapon they've made for sacrificing Spriggans. It's called Nettlebane. The hags terrify me, or I would have gone after it myself. Your spirit is strong. Fölvesszük, aztán meglátjuk. It's held in a hagraven nest called Orphan Rock. Aztán meglátjuk, hogy ezzel kaptunk egy mellékküldetést, hogy mennyire lesz az összes. Ha arra kijutunk. So, have you gotten Nettlebane back from those filthy hag ravens yet? Need something? Need something? Nem tudom mit kezdeni a bácsival. Ezek így gyógyítók. Várj, itt volt egy könyv, ami érdekes. Mármint drága, értékes és drága. És az értékes és a drága könyvet nem visszük el, csak elolvassuk. God's bless you, healer. Na, itt leskelődik a háttérbe. Lássa, hogy mit csinálunk. Nyugik, ha nem viszünk el semmit. Ez mi? Kigyógyultunk a betegségből. Aha. So, have you gotten Nettlebane back from those filthy hag ravens yet? Jaj, de sürget, még csak most el se indultam. Mit kérdezgeti, hogy visszaszereztem már? De most komolyan. Ez egy másik kapunk keresztül jöttünk. Voltak csarnak a... Oké. Ja, ez ilyen temetőnek tűnik. Ez nekem erősen temető szagú. Kinek az áldásod? Ja. Fehérvágtán katakombák. Ez itt szó indikál. Tell me, do you believe in mighty Arche, God of life and hogy death? hülyeségeket kérdezzünk tőle. I'm glad to know that because I need your help. You see, I've lost something Na, mit precious. tesztettél? My amulet of Arche. It's the source of my divine powers and also a sacred badge of office. I misplaced it in the catacombs. I'd look for it, but I have been hearing noises down there. Ja, értem, menjek le neked és hozzam fel. Restless. Without that amulet, I'm powerless to confront them. Would you be willing to search for it? I'll just wait here and make sure nothing foul escapes the catacombs. Blessing of... Végignézzük a könyveit. Valahol kiírja, hogy a volume az kicsit magasabb. Nem kellenek a koponyák. Na jó, várjál. Ami viszont
Mert hogy jó lenne néhány cuccostól megválni. Majd ott akkor... Most kimegyünk. Nem megyünk le rögtön. Előbb el kéne adogatni, igen, ezt a pár You tried cuccot. mercenary work? Sometimes I miss the soldier's life, but when I hold my daughter in my arms, I know I made the right choice. No, I'm not. Looks like we've got something in common then. No, I'm a red dog. My family hails from the Imperial Province. But I left home when I was just a lad. Been wandering ever since. My Sapphire doesn't like that I've been spending so much time looking for my father's old sword. He fed his entire family with the gold he made using that weapon. I'm not about to let it gather dust in some thief's trophy room. I tracked it to a group of bandits nearby, but I'm no fool. I'd need the Whiterun guards or maybe hire the companions to get it. I don't know why I'm saying this, but if you find it out in your travels, I'd be grateful to you. Oké, kaptunk egy... I can teach you a few things. Jó, ezt most nem... Egykezest úgy is használom, nem kell nekünk. De majd... Majd azért folyamadónk ám a segítségekkel. Kinézzünk az ablakon. Ha-ó! Üdösivel ez a köné. Üdösivel ez a köné. Harcra támadnak klánja. Igen, tudjuk, 2 klán van errefelé. Hát itt nincs senki. Itt már valaki pattog. Megyek. Mi a baj? You're not supposed to be in here. Nem, tényleg? Mi? You have committed crimes against Skyrim and your people. What say you in your defense? De én nem... Smart man. Now, come along with us. De nem We'll take any loptam! stolen goods, and you'll be free to go. After you pay the fine, of course. Ezt úgy bírom, én csak bejöttem ide. Nyitva volt az ajtó. De most komolyan... Elmennek a pétlébe. Nem akarok itt zűrzavart, azért nem loptam senkitől. Hey, you at it again? Strike when the shoulder turns. He's giving you openings. Hey, watch it. I just tried to keep out a good bunch of men and women who make too much a mess, if you ask me. Aha. Bajtársa. Ez a most játszana? Not now, I'm trying. We're the best damn fighters in Skyrim. At least some of us are. In charge of what? I'm in charge of me, and you're in charge of you. If you're looking to join up, Kodlak's the one to be talking to. A man of my station has many debts. I'm not much use at labor or learning, but I can throw a punch with the best of them. The companions let me fight for gold, so I fight. Nice. Jó, ezek most itten bunyoznak. Na, We beszéljünk Grey el. Maids have been feuding with the battle boards for years. There's no more bitter enemy than an old friend. No, they used to be something. Nowadays, they just squabble amongst themselves. Take my advice and keep away. You look too smart to get caught up with this bunch. Well, when
you get to be my age, you don't remember why you did much of anything. Only that it happened. Milyen bölcsbeszéd. We used to be fast friends, though it was long ago. We were two of the city's oldest and most respected clans, and we could trace our histories all the way back to Ysgramor's companions. But then Ulfred got rich and decided he and his kin were too good for us simple, backwards Nord folk. When the troubles began, he took the Empire's side. We haven't spoken much since then. Oh, we've got an old saying. The Grey Manes have lived in Whiterun since the first snows fell in Skyrim. Tehát a másik az öntelt gazdagok a birodalomnak. But our clan's got a long and proud history in this old. We respect the old ways, the Nord ways. The Grey Mane has worked the Skyforge since before the time of my grandfather's father. Ezek színpippek. Aye, they're an old clan like ours. But they cast their lot with the Empire when the uprising began. Ulfred Battleborn made his money from farming, and got himself some new friends among the Empire's nobles. Now he's in the Emperor's pocket like the rest of them, with no regard for honor and tradition. I was done talking anyway. Yeah. When the Empire surrendered to the all-merry Dominion, they shamed us all. Elmondtad, mit akartál, ez igaz. Jön aludni. De most nem fogjuk őt. Lefeküdt aludni. Szerinted föl fog ébredni? Nem szeretném. Itt vannak az érdekes dolgok. Hogy föl kelljen. Sokan. Ide akarunk csatlakozni, meg jó, meglopjuk. Nem túl tisztességes dolog. Elmentek. Nem punyósok elmentek. Jó, ez kifelé vezet. De a másik oldalt. Valakiknek a lakosztály. Oh. Oh, got more to say. Only the most famous warrior band in all of Skyrim. Have you been living with the Horkers? When we arrive, blood is spilled and our blades sing to the glories of Ysgramor. This is life, brother. The struggle is what reminds us to draw breath. De nagy szavakat mondott. The Circle are the ones who parcel out the jobs. That's Ayla, Skior, and the brothers, Fargus and Vilkas. Kodlak advises them, but he doesn't really give orders. Are you kidding? I've wanted to be with them since I was a little girl. Haven't you heard the stories of Kodlak and Skior fighting off the 101 orc berserkers? Skior says it was more Távoli like vidékre jöttem, miért kéne tudnom? Where else would I want to be but here? Learning from them, fighting at their sides. All right then. Oh, got more to say.
Azt akarom megnézni, hogy van-e igen valami értékes könyv, vagy valamit, de nem látom. Ébresztük ezeket föl. I haven't seen you before, have I? Have we met? I'm sorry if I've forgotten. All right. Szürke, tehát nem hiszem, hogy... Fresh blood. Ezek bunyoztak fel. Fortune and glory, friend. Fortune and glory. Soon enough, it'll be me. In the meanwhile, the Circle handles our daily routine, and Kodlak advises them as harbinger. Why would you even come to your master without knowing what we stand for? This is not play acting here. We are the true spirit of Skyrim. Honor is in our blood, death in our hearts. If you seek either, you've found the right place. Safe travels. Nagyszavak. Keltsük fel a másokat, mivel Need something? Ez is csaj. So I wouldn't have to answer stupid questions from idiots. Kösz. You don't just waddle in here and get to speak to the boss. Who do you think you are? If you want to embarrass yourself, I won't stop you. Kodlak is the harbinger. He's the closest thing you'll find to a leader around Ja, here. értjük, ezt a Kodlakot kellene Are you megkeresnünk, looking to oké? join? I wouldn't get your hopes up. The short answer is, we fight. The long answer is, forget it. You're not worth my time. Csókolom. Jó, mentem. Oké. Már sokat dumálunk. Igen, ha arrébb állsz, akkor könnyebben ki tudok menni. Haven't seen your face before. I'm watching you. So you think you have what it takes? Lucky for you, I'm not the one who makes that decision. Talk to Kodlak. Who knows? Maybe he's in a generous mood. None of our business. There's no honor to be had in the squabbling of yards. I learned the ways of the blade in the Great War. Nearly lost my life outside the Imperial City. I came home to Skyrim when it was all over. I wasn't much good at anything other than fighting. Wandered around as a blade for hire. It was a damned good one, too. The money was good, the women were good, and the drinks were good. That was losing my heart. I was lucky the companions found me. Now there's a reason to be fighting. The honor of my brothers and sisters is worth more than coin. Of course the money is still good. And the drinks. Ask any fool around here and get a different answer. Mercenaries, warriors of honor, brothers and sisters of the blade, drunken rabble. Take your pick. I've been here longer than most of them. Szóval I don't know sometimes. senki gyülekezete, akik mindenfélét lenyomnak mindenfélét. Take my leave then. Persze, mennyi, csak aludjál. Feküdj vissza, nem kell. Nehogy véletlenül fölébredj még. Nem akartunk zavarni, nyugodtan szundikálj tovább. Akkor megkérdezzük a... If you wish to hunt with me, your feet need to be quick and your eyes quicker. We don't just take in any milk drinker who stumbles in. Talk to Kodlak if you think you have what it takes to be a companion. Az, ahogy mindenkivel beszélünk, az a fejlődik egyébként valami? Kodlak says not to worry about it. I worry that a bunch of snowberries are out there earning glory while we stay out of it. But I will follow the old man's lead, as ever.
My mother was a companion, and her mother, Oh, and all the családi women örökség. in my family back to Harati Blackblade. I stayed with my father in the woods until I was old enough for my trial. We hunted everything there was to hunt. Good training. Ma didn't live long enough to see me join, but I fight to honor Gyerekek, her ásítozunk itt a and all hajókat. my Igen, shield kissé sisters. fáradtak vagyunk. Hosszú a hét, az biztos. An outsider, eh? Never heard of the Sokat companions? szövegelnek. An order of warriors. We are brothers and sisters in honor. And we show up to solve problems if the coin is good enough. De hát mit várunk egy szerepjátéktól, nem? Szövegeljenek. Nem. Csak kellene az útból. Most nem akarom ott, mert itt alszik. Nem fogom. But I still hear the call of the blood. We all do. It is our burden to bear. But we can overcome. You're half my brother and I, obviously. But I don't know if the rest will go along quite so easy. Leave that to me. Kivel beszél? Great. Another ambitious visitor. You think you can just wander in here and you'll hear some of the brighter faces around here talk about honor and glory. I've got nothing against it, but for me, the promise of coin is what feeds my blade. Wherever someone in Skyrim doesn't feel up to defending their own honor, we'll take up their burden. To hear Farkas tell it, our father raised us here as happy pups, running around, biting knees. I love my brother, but his brains are not his strong suit. We were brought here by Jürgen. Whether he was our father or not, I don't care. He left to fight in the Great War and never came back. So he's not my problem anymore. We've been here as long as either of us can remember, though. So try to show some respect. There are always good reasons to fight. I just wish this war had them. Who cares who worships what dead god? Give me something to make me draw my sword. I don't know. Ez igazán csak a harcot szereti. I don't have time to find out. If Kodlak will vouch for you, I might have some work you could do. Oké, kösz. Szerintem akkor ezzel meg is egyezhetünk. Mindjárt meg is kérdezem, hogy mi az ő hozzáállása. Your question carries more weight than you may know, newcomer. The sort of thing some of us spend our lives pondering. The difference between a noble band of warriors and a ragged bunch of assassins is as korral jár, bizonyára korral jár. I try to hold us to the right path. Like most of our band, I found this family after losing my own. I traveled the length and breadth of this land, learning all I could of the sword and the axe. I was just a boy, but I had the fire of a man in my heart. Eventually, my body caught up to my spirit. My predecessor, Askar, found me in Hammerfell. I was serving as a bodyguard for some weak-necked lord out there. He brought me back here, and I realized that I was actually coming home. I worked to bring honor to this family, and to the family that I lost. For my mother, my father, and my grandfather. For all my shield siblings. Family and honor. That's what it means to be one of us, boy. Politics are something best avoided. Mindegyik más mondott, tehát mégis a körvezető, akkor talán higgyünk ebbe a szép nagy fenköl dolgokba. Politics are something best avoided. I prefer more personal confrontations. Oké, akkor nem állnak semmelyik oldalon. Ez nagyjából azt jelenti. Would you now? Here, let me have a look at you. Yes, perhaps. A certain strength of spirit. Van bennem, persze. You're not truly considering accepting him. I am nobody's master, Lucas. And
Last I checked, we had some empty beds in your Vasker for those with a fire burning in their hearts. Apologies. Thought perhaps this isn't the time. I've never even heard of this outsider. Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame. It makes no difference. What matters is their heart. And their arm. Of course. How are you in battle, boy? Maradjunk arra, tudunk vigyázni That may be so. This is Vilkas. He will test your arm. Vilkas, take him out to the yard and see what he can do. Aye. Ajjajjajjajjaj. Hát akkor menjünk. Menjünk ki. Gyakoroljunk a bácsival. Már most félek. Várjál, ott megy. Olyan gyorsan fut, alig érik utol. Ez a hátsó udvar. The old man said to have a look at you. So, let's do this. Just have a few swings at me so I can see your form. Don't worry, I can take it. I'd be scared you won't leave here alive. What do you think this is? We don't do battle with magic around here, new blood. Now come at me. What do you think this is? We don't do battle with magic around here, new blood. Now come at me. Jó, akkor várjál viszont, figyelj, ha ez nem tetszik, akkor hagyj vegyek egy... Nem harcolnak. Nincs más fegyverünk. You won't leave here alive. Not bad. Next time won't be so easy. You might just make it. But for now, you're still a whelp to us, new blood. So you do what we tell you. Here's my sword. Go take it up to Yorland to have it sharpened. And be careful. It's probably worth more than you are. Oké. Akkor ezt el kell vinnünk. Jó, ezt viszont én, ha nem haragszol, oda vágtunk. Na ezt elköszi, ez köszik-e? Értem. Vigyük el Kovácshoz. Aha, ez egy kohó itt fönn. What brings you here? I'm guessing you're the newcomer then. Igen. Oh, don't worry too much about it. They were all whelps once. They just might not like to talk about it. And don't always just do what you're told. Nobody rules anybody in the companions. Ne csinálja mindig azt, hogy oké. Not actually a companion myself, but none of them know how to work a forge properly, and I'm honored to serve them. My name is Eorlin Greymane. I work the Skyforge. Best steel in all of Skyrim. All of Tamriel. Well, I'm not sure how they've managed it, but they have. No leader since he's come. Oh, nincs vezető. Kodlak is the harbinger, and he's a sort of advisor for the whole group. But every man is his own. Every woman her own. Nem olyan rossz.
I have a favor to ask. Okay. I've been working on a shield for Aela. My wife is in mourning, and I need to get back to her soon. I'd be much obliged if you could take this to Aela for me. Én örömmel, ilyen esetben. Ezt elolvassuk. Azért van itt. Igen, épp ezelőtt mondta, ezzel egyet tudok érteni, viszont a gyakorlatban azt tudom mondani, hogy mégiscsak szépen kért, na. Love! Even as man, great Talos, cheers! You have come. You have come to hear the word of Talos. Hello, my friend. If you seek knowledge about mighty Talos, ez megint valami certainly come to the right person. vallási őrült. Immortal life. Talos was a Nord, possessed of unmatched tactical skill, limitless wisdom, and the power. Akkor nem is Istenről beszélünk, hanem egy emberről. Talos mastered the power of the voice. And with it he united the lands of men into a great empire. In southern lands, he was known by the name Tiber Septim. Here in Skyrim, we honor him by his proper Nord name. So great was his reign in life. When he ascended to the heavens, he was made Lord of the Divines. If you want to know more, I'm sure you can find any number of tomes on the subject. Okay. Because the so-called Emperor is a coward. That's right, I said coward! Oh yes, he agreed to banish the worship of Talos at the tip of an Aldmeri sword. They called it the White Gold Concordat. Well, I call it blasphemy. A true son of the Empire would never have turned his back on our greatest hero. Not at any price. Well, let me tell you something, friend. Cyrodiil is a long way from here, and in Skyrim, we will never forsake mighty Talos. Let them come. I have no fear, for Talos is my ally, and I am his prophet. His word is upon my lips, his voice in my throat. And there it is, friends. Oké, hát kezdjük látni, hogy itten tágul az ismereteink jobbról balról. Igen, én éppen ezt gondoltam, hogy ez legyen az aktív küldetés. És akkor ezt mutasd meg a térképen.
Jelenlegi helyszín. Oké, és akkor arra fele valahol. Úgy látom, hogy be kell mennünk. Épületen belül vagyunk. Ott kell keresnünk. Vele beszéltem? I'd be dead if not for Vignar. He took me in and helped me turn my life around. And we've done as much as we can to prepare for that. But remember, Whiterun is home to the companions. Any dragon that comes here will get more than he's bargained for, I think. Well, I'm not a companion myself. I just helped Vignar. He took me in when I was having a tough time and... Hát te magad nem vagy az, azért okoskodsz nekem. To hear Vignar tell it, a bunch of layabouts and useless whiners who used to know how to fight. But he thinks everything used to be better. I, for one, would trust any companion with my life. Farewell, sir. Jó, ez a bajtás, mert állandóan az utunkban van. Menjünk le, menjünk le, menjünk le, menjünk le. Jussunk el odaig, hogy odaadjuk szerintem. Már erre felé? Itt erre felé, erre felé, erre felé, erre felé. If you wish to hunt with me, your feet need to be quick and your eyes quicker. Ysgramor himself wouldn't have the patience. Ah, good. I've been waiting for this. Good to see you made it up here. You know this one? I saw him training in the yard with Vilkas. Ah, yes. I heard you gave him quite a thrashing. Csak rávágtunk egy nagyot. Do you think you could handle Vilkas in a real fight? Ah, a man of action. Here, let's have Így igaz, nem játszok itt a nem farok méregetés van. Farkas. Did you call me? Of course we did, Icebrain. Show this new blood where the rest of the whelps sleep. New blood? Oh, I remember you. Come on, follow me. I'm waiting. Okay. You again. Skjor and Aella like to tease me, but they're good people. They challenge us to be our best. I don't think... Nice to have a new face around. It gets boring here sometimes. I hope we keep you. This can be a rough life. The quarters are up here. Just pick a bed and fall in it when you're tired. Telma will keep the place clean. She always has. Alright, so here you are. Looks like the others are eager to meet you. Come to me or Aella if you're looking for work. Once you've made a bit of a name for yourself, Skjor and Vilkas might have things for you to do. Good luck. Welcome to the companions. Egyelőre szedjük föl, teljesítve felfigyelni. Szóval egyelőre szedjük föl a küldetéseket. I don't know what the fight is about, and that's not our business anyway. Okay. I just need you to go out there, look tough, and scare this milk drinker into submission. No more than that. I don't want to hear about a killing, understand? Get to it then. By the way, if you're looking for something to do, I'm still trying to figure out why Skjor let you in the first place. I was the newest companion until you came along. I guess that's okay. Just means I can show you the ropes. If the Circle vouches for you, I'm sworn to respect their judgment. But that doesn't mean I like it. What now? Now, Milyen kedvesség, nagyon komolyan mondom. I avoid going to Eastmarch if I can. Something in the air. I think it's just too close to the border. The latest recruit. Might head down to the meadery later, see what they're brewing up.
Ez legalább normális, cuki, menjünk sörözni. Ja, jó fej vagy, apám. Ez legalább most kedves volt. Rengeteg küldetés vár itt ránk már, gyerekek. Egyet szeretnék, hogy hol lehet eladni. Igen. I've heard you may actually be stronger than you look. Perhaps we can hunt together. Aren't you already running a job for Farkas? Come talk to me when you finish that. Jó. Visszajövök akkor. Tehát az első megbízást megkaptuk. Szuper. Na! Akkor megbízásokból tele a padlás. Szürke sörényi klán házában járunk. Itt nincs senki. Ezért nyugodtan. Miért kell mindig az ajtóba állni? Ez azt jelenti, hogy nincs itt senki, mi meg lazán átkutatjuk a házukat. Mit keres egy öntött vas? Most őszintén kirak egy öntött vas lábost. Egyszer, menjünk már az útból. Tehát kirak egy öntött az éjjeli szekrényre. Nincs itt van senki egyébként? Tehát ez azt jelenti? Who are you? What are you doing here? Are you working with the Battleborns? Speak now before I put you in the ground. No? So you don't know anything about my brother? Then what are you doing here? Because they've got Thorald locked away somewhere, and if they find me here, I'll disappear too. Opa. I am not gonna let that happen. I can't do this all on my own. Are you offering to help me? Felhát. I know that Thorald's not dead. I just know it. The Imperials have him and are keeping him somewhere, but I don't know where. Those damned Battleborns, they know something. They're hiding it. They practically taunt us with it. They must have some sort of proof. There's gotta be something in that house of theirs. I just know it. I don't dare leave the house myself, so I need your help. Anything that confirms that Thorald isn't dead, but is being held captive. I know those Battleborns have it. They'd be hiding it, of course. Wouldn't want it to get out that they've been lying this whole time. But you might be able to butter them up enough to lower their guard. The Battleborns, the Emperor's biggest bootlickers here in Whiterun. Their connections to the Empire and the Legion are well known. When Thorald didn't return home, there was no question in my mind.
They knew Thorald supported the Stormcloaks, knew he was gonna aid them in battle, made sure he didn't come back. Locked him up someplace to get back at my family. I'm sure of it. Mondom. Megpróbáljuk visszaszerezni. Oké, szerzünk bizonyítékot. Nem mondom el, de hogy mondom el, na. Úgy nézek én ki, mint aki elmond mindenfélét. Viszont a gardrobodat bekukkantani. Jó. Bocsi. Én inkább kimentem, miért nagyon lebukunk. Mi minden van nálunk, ami nem kellene, hogy... Mi is? De most miért? I'm sure you could charge double for those and still sell them all within a week. You're right. Tired of getting sick. We'll have to remember that next time. Please, someone do something. Yourself and your kin get a choice cut of steak. De én nem akarom őket. Ah, így. Ez leszúr, értem. Szóval ez így nem jó. De most ez miért? Miért ne hagyja meg? Crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? Smart man. Ha lebukok, akkor mindig ez van. Más megoldás nincs. Na jó, ez csak azért meg. You tried mercenary work? It might suit you. Sometimes I miss the soldier's life, but when I hold my daughter in my arms. De most nincs baj, nem? Do you get to the... Oh, it took years, but I earned my way to the top. I own Chilfer O'Thon, you see. Very successful. Damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them. He fought on the wrong side, and he paid for it. That's all I have to say. Oh. Haven't you heard it by now? He made the mistake of supporting the Stormcloaks, and it cost him. Bitter news for his family, but a fate they should have expected. Long live the Empire. I work with my mother, sell fruits and vegetables. It's fun most days, but hard work. Na jó, srácok, hát itt vagyunk lassan, most lejjebb jöttünk a városba. Hát itt rengeteg dolgunk van, komolyan azt sem tudom hova menjünk, mit csináljunk. Melyikkel küldetéssel folytassuk. A lényeg, hogy most mentünk egyet, és innen folytatjuk legközelebb. Szóval most sokszor lebuktunk itt a lopással. Szíves. És főszedtünk egy valag questet. Ezek meg gondolom akkor teljesítettek. Aha. Ezek meg csak úgy vannak, kisebb küldetések, amiket akár valahol elvégezhetek. Aj, úgy látom, hogy gyűlnek az események a környékön.
Ezek a különböző táborok, menjünk el és onnan szerezzünk valamit. Igen. Így távolítsuk el, mert az nem kell oda. Így. Az megtisztítva, okés. Ugyanez lesz igaz ezekre is majd. De hát egyelőre itt a környéken kérdezgetünk ki mindenkit. Most azt nézzük. Mit növeljünk? Hát én még arra a mágiára adok egy kicsit. Itt az árnyítást azt nagyon föl kell nyomatni, gyerekek, nagyon. Haladó zárak, könnyű, gyors keze. Nem. Ja, itt megvan a szintem, nem lehet csak úgy figyelj. Aha. Steak or a tender rack of ribs. Itt van egy egykezes harcban is, hogy mi próbálkozunk. Oda 30 kell. Ezt nyithatjuk. Igen. Én ezt beválasztom. Mert egyelőre haladunk az egykezesre, meg az árnyításos bulikra, jó? Így, és akkor most még egyszer mentünk. Ugyanarra jó lesz. Hiszen itt álltunk. Na, és akkor tényleg kiléptünk, jó? Legyen jó mindenki. Folytatjuk legközelebb.